A következő mesét Nóri küldi neked a KNTH Gyógyvarázs Mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb! Az én mesém Lázár Ervin, Nagyapa meg a csillagok. Nagyapa napközben olyan, mint minden más öreg ember. Azaz egészen mégsem olyan, mert fütyörészni szokott, és beszélget az almafáival. Kedveseket mondhat nekik, mert az almafák majdnem mindig mosolygósak. De hát ezt nem furcsálódta Babó Titti, mert ha kicsit odafigyelt, ő maga is tudott az almafákkal beszélgetni. Egyszerű ez annak, aki tud almafául. Márpedig ők tudtak, Nagyapa is, meg Babó Titti is. Azt nem értette Babó Titti, hogy éjszakánként hova tűnik Nagyapa. Mert Nagyapa minden áldott este fogott egy hosszú létrát, kalapácsot, meg szöget, tett a zsebébe, és elindult valamerre. Azt nem értette Babó Titti, hogy éjszakánként hova tűnik Nagyapa. Mert Nagyapa minden áldott este fogott egy hosszú létrát, kalapácsot, meg szöget tett a zsebébe, és elindult valamerre. Azt sem tudta Titti, mikor szokott Nagyapa a létrával hazajönni, mert addigra mindig elaludt. Reggelente néhányszor kérdezgette, hogy merre járt az éjszaka, de Nagyapa csak mosolygott a bajusza alatt. Még szerencse, hogy Mikka Makka gyakran meglátogatta Babó Tittit, mert ismeretes, hogy Mikka Makka majdnem mindent tud. Avagy majdnem tud mindent. Esetleg mindent majdnem tud. Megkérdezte hát tőle Titti, tudja-e, hova jár éjszaka Nagyapa? Hát te nem tudod, ámuldozott Mikka Makka. Nem, mondta Titti. Na jó, elmagyarázom neked. Láttál már csillagos eget? Persze. Azt is láttad már, hogy időnként egy-egy csillag leesik? Láttam, azok a hulló csillagok. És minden nap több is leesik, igaz-e? Folytatta Mikka Makka. Igaz. Ez azt jelenti, hogy egyszer csak elfogynak az égről a csillagok? Ilyet meg Babó Titti. Na látod, mosolyodott el fölényesen Mikka Makka. Azt gondolod, hogy minden nap kevesebb csillag van az égen? Én aztán nem. Nem is gondolhatod, mert nincs kevesebb. Bár nem egészen értem, komorodott el Babó Titti. Minden nap leesik egy csomó, és még sincs kevesebb. De nincsen. Mert Nagyapa minden éjjel összeszedi a lehullott csillagokat, a létráján fölmászik az égig, és szépen visszaszögezi mindegyiket. Babó Titti száját tátva hallgatta Mikka Makkát, csak nagy sokára ócsúdott föl ámulatából. És mi lesz? Kérdezte suttogva. Mi lesz, ha Nagyapa meghal? Ó, te Big Fitz! Nézett rá megrovóan Mikka Makka. Hát nem tudod, hogy Nagyapa sosem hal meg? Az lehet, hogy egyszer majd nem jár ki az almafáival beszélgetni. Meg talán veled sem beszélget, meg velem sem. De minden éjjel leveszi a létráját, összeszedi a csillagokat, és mind visszaszegezi az égre. De minden éjjel veszi a létráját, összeszedi a lehullott csillagokat, és mind visszaszegezi az égre. Mindörökké, a világ végezetéig. Bizony, Babó Titti, ilyen nagyapád van.